Szakmai titok, bocs. Shit, két hiányom. Hát lesz egy Csíkosvár, most többiek, ahogy déli. Az országban ismerem a fesztivál szervezőket, meg a jazzzel kapcsolatos nagyvárosban a kocsmákat, már régóta, és folyamatosan gyűjtöm az infót, tehát ilyen szembe jön egy fesztivál Európába, nézem meg mikor van, és van egy ügyes táblázatom, ahol írogatom be, van már egy olyan 150-es listám, és akkor ezeket kezdem bombázni mailekkel. Ha meglátom, hogy valaki fellépett valahol, aki ismerős, megkérdem, hogy milyen, tehát hogy mind szállom végig meg most. Küldök egy bemutatót. Tulajdonképpen úgymond az eladási része a projektnek még nem indult be 100%-ban, mert mondtam, hogy kell anyag összegyűjni, amit el lehet adni. Szerintem most már ott vagyunk, hogy van anyag elég, tehát van 2 lemez, van vagy 8 videóklip, vagy live session felvétel, ami már elég ahhoz, hogy egy szervezőbe tudja lőni a zenekart. Hogy a szimfonikon kezdünk dolgozni, ugye mindjárt egy éve már ezen dolgozunk és összejött, tehát az ütemtervnek a lépéseit betartva teljes mértékben ott vagyunk, ahol terveztük. Visszanéztem, hogy április elején kezdtünk el beszélni róla, a Vásárhelyi Filharmóniával. Elmondanám a kontextusát az egésznek, és ezt nem tudom, azon gondolkozok, és tényleg itt mi a véleményetek. Nem tudom, hogy csináljam, tehát románul is, magyarul is mondjam el. Să spun și pe maghiară, nu? Oké. Szeretettel köszöntök mindenkit, Bodó István vagyok, az Ineffable zenekar menedzsere, és elsősorban meg szeretném köszönni, hogy eljöttek erre a sajtókonferenciára. Fugim oriunde ar fi, rămânem orice ar fi, împreună. Oricât și orice ar mai putea însemna. Valamilyen szinten mindannyiunknak van egy ilyen elég kemény keresztje az életbe, és egy picit ilyen így találtunk egymásra. Most nem mondom el kinek mi, jó? Rugăciunea la clădiri ca și când, dar focul ar fi sfânt și-n rest tristețe de canal, și vântul rupe totuși și pe mare niciun val. Noi alergăm, noi evadăm împreună. Oricât și orice ar. Az elején, amikor összejöttünk, nagyon érdekes volt, mert nagyjából egy hullámhosszon voltak, 10-esek voltak, 11-esek, hosszú volt nagyobb. Talán akkor jobban ráláttam, most már kikerültek az egyetemre, és egyre jobban jönnek felszínre az egyéni vonások mindenkiben, de nagy vonalakban annyit tudok mondani, hogy Marci egy picit ilyen zárkozottabb jellem, befele forduló. Szereti ki bütykölni a dolgokat, precízen megcsinál mindent. Közben nehézségem van a kommunikációval vele kapcsolatban, mert úgy kell kihalásszak dolgokat, hogy kibányásszak, viszont hát amit muszáj, meg amit kell tudni, azokat persze, azok mennek, azzal nincs gond. Tiamirrel, mint ember, nagyon érdekes volt végig követni, hogy fejlődik, és ugye a Facebook oldalat is zenekarilag ő kezeli. Nagyon érdekes látni, hogy mennyire utána megy mindennek, tehát hogy tényleg nagyon akarja fejleszteni magát szakmailag.
nem föltétlenül csak mint basszusgitáros vagy zenész, hanem érdekli az egésznek a háttérmechanizmusa is. Elég sok ilyen kurzusokra jár, meg előadásokra, azzal kapcsolatban, hogy hogyan működhet egy ilyesmi. Tehát ő szívja be magába az infót, és nagyon tetszik, hogy érdeklik a háttér dolgok. Nagyon meleg szívű ember, talán egy picit naív is, ami szép. Tehát ugye eléggé elhisz, és nagyon be tud lelkesedni dolgok iránt, és ha megbeszéltünk, nagyon ragaszkodik hozzá, hogy úgy csinálja. Ez nagyon megbízhatónak tartom. Tulajdonképpen ez képezte az alapját annak is, hogy neki fogtunk dolgozni, mert zenei szakmában sajnos, hát ilyen, na ez a kőzeg, a megbízhatóság, tervezhetőség eléggé hadilábonnál. Belevágtam ebbe a menedzserkedésbe, ennek az egyik oka és stabil pillér, ez Tihamér. Tehát úgy nagyon bízok benne. Vele gyankapcsolatom van, hogy merjük engedni magunknak. Tehát én megmerem engedni magamnak, hogy akár idegesebben beszéljek, vagy felmérgelődjek. Ő meg nagyon szeretem ezt benne, hogy attól függetlenül, ha más véleménye van, úgyis kiáll mellette. Tehát nem hunyászkodik meg, nem. Kata, ő az örökös pozitív. Ő egy ilyen nagyon kifele mindig pozitívat szeret mutatni, tehát szerintem ideális frontember. Lehet belőle, még nagyon sokat kell dolgozni ezen, de nagyon jó úton van. Nagyon pozitív hozzáállása mindenhez, tehát nagyon szeretem, hogy veszi az akadályokat. A legnagyobb szívását is majdnem röhögve tudja elmesélni, közben szenvedni az állat. De még ezáltal is pozitívat tud sugározni. Talán ő még egy picit van abban az útkeresési témában, ami tök természetes, és tök jó, hogy csinálja. Tehát most kell kitalálja, tulajdonképpen mindenki most ebbe a korba kell kitalálják, hogy merre mennek tovább ezerre. Hát úgy érzem rajta, hogy nagyon szereti ezt, meg fő projektje ez a zenekaros téma, de ezért próbál képíteni magának más irányokat is. Még nem maga biztos, hogy mit szeretne. Ezt szeretné csinálni, de tulajdonképpen belefér, hogy egyet csinálni. Osszival is az utóbbi időben főleg eléggé a szükségeset kommunikáljuk, régebben. Vele is nagyon sokat beszéltem, ez egy picit úgy kimaradt. Ugye időközben ahhoz képest, hogy mikor neki fogtunk dolgozni, külön költözött, van egy komoly barátnője, tehát tulajdonképpen kezdi kialakítani a saját életét, életterét. Vele is egy nagyon bizalmi kapcsolatom van, viszont vele már ilyen, tehát nem pletyózunk, úgymond, tehát csak tényekre szorítkozva, attól függetlenül, amikor ezt nagyon-nagyon szeretem és értékelem, amikor valami fontosabb döntése van az életben, úgymond, meg van némi ilyen menedzsment, gazdasági vetülete is, fel szokott hívni, hogy kikéri a véleményem. Ő is egy nagyon stabil alap. Ő folyamatosan időhiányba szenved, nála ez, aminkért még dolgozzunk, és emiatt elég sokszor ilyen tűzoltásként végez el dolgokat. Nem csak a zenekarral kapcsolatban, hanem úgy általában. Amúgy tűzoltó is, úgyhogy. Amit még nagyon-nagyon tisztelek benne, tehát valami hihetetlen ambíciója van a fickónak. Autodidakta módon, amit szakmailag elért is, hogy képezi magát, és milyen körökbe kezd forogni, és annélkül, hogy ezt ilyen iskolaszinten tanulta volna, az ami hihetetlen. És ez csak a személyes karakterére és ambíciójára val. There's nothing wrong, just keep going with the flow.
What if you make some mistake? Just take a break to meditate. Not at all, there's nothing wrong. There's no love, no harm, no go. What if you make some mistake? Just go ahead, don't hesitate. To-do list is on fire, but all the lies are about others, and you give all your time away. Don't let it go on. Nagyon fontos a timing, és részt vettem egy workshopon, amelyiken a Szigetnek a CEO-ja is beszélt arról, hogy egy zenekart hogy lőnek le, és hogy hívnak el a Szigetre, és mitől nagy. Szerintem Bill Lawrence-el ez sikerült, tehát Bill Lawrence-et én kb. 3 éve próbáltam vele fölvenni a kapcsolatot, és Bill Lawrence akkor még olyan fázisban volt, hogy a Facebook üzenetemre válaszolt. Most már nincs abban a fázisban, tehát most már elérhetetlen. Na de annak kapcsán akkor 3 éve, amikor Bill Lawrence-re rájöttem Facebookon és visszaírt, én egy koncertet akartam szervezni nekik Bukarestben, akkor összekapcsoltam a menedzsmentjével, és ottól fogva már valamilyen szín, és konkrétan beszéltünk egy bukaresti fellépéséről, attól fogva már valamilyen szinten komolyan voltam véve. Aztán következett egy 2018-ban egy olyan fejezet, ugye azt hiszem 17-ben volt ez a koncertszervezéses téma Bill Lawrence-szel. 18-ban volt egy olyan, hogy a Jazz in the Parkon női fellépő volt, mi a zenekarral meg részt vettünk a verseny részében. Akkor újra volt egy ilyen levélváltásos téma, hogy én mondtam, hogy nagyon szereti a zenekar, vagy inspirálódnak, meg feldolgozták az ő munkásságából, merítkeznek nagyon, és hogy hajlandó lenne így találkozni, csak egy ilyen találkozásról. Ezt így próbálom csinálni, ezt a Jazz-temen is csináltam, Laura Vulával összehoztam őket, szervezőket, megkértem, hogy egy hi-hi-ha-ha kocintással. És benne is lett volna, csak valahogy nem, azt hiszem nem egy napon voltunk, és kellett visszamenjenek Pestre, tehát valahogy nem állt össze. Tehát itt is volt egy, akkor most, amikor így konkrétan lejött ez, hogy próbáljuk meg elhívni egy projekt keretén belül, akkor már volt, amire visszahivatkozzak, tehát már volt egy előző levelezés sorozat, és ezért komolyan vettek. Vagy közben Bill Lawrence átkerült egy másik booking irodához, azoknál már tudtam arra hivatkozni, mert már tárgyaltunk, és komolyan vettek. Tehát ennyi. Egyébként Bill Lawrence úgy jött ötletbe, hogy még elindítottunk egy olyan sorozatot, ami arról szól, hogy nálunk nagyobb nevet hívunk meg, és ilyen improvizatív alapú koncerteket adunk. Ugye az első Barabás Lőrinc volt tavaly nyáron, most meg az volt, hogy némi támogatást tudtunk lehívni a megyei tanástól, meg a várostól, és volt egy lista, hát Bill Lawrence volt az első, akit felírtunk, hogy én nem annyira, de mások szkeptikusak voltak, hogy ez lehetséges-e. Az volt, hogy ha összejön, megpróbálom, ha összejön jó, ha nem, akkor úgyis jó. És összejött. Ennyi. Aztán érdekes volt, hogy mentünk a mélységébe, ez is érdekes megtapasztalni, hogy beszélsz a booking irodával, úgy nagyjából a szerződés feltételeit átboxolod mindenki a saját szemszögéből, ugye, és csak utána kerülsz el tulajdonképpen Bill Lawrence-hez, tehát a zenekar eléggé türelmetlen volt, hogy már mikor, milyen program lesz, mit kell összerakjunk, és mondtam, várjatok emberek, ez nem olyan egyszerű téma, tehát én boxolok próbálom a mi érdekeimnek megfelelően a szerződést összehozni a booking irodával, ő a menedzsmenttel kommunikál, tehát még a menedzsmenttel se vagyok én direkt kapcsolatban, és hogy ez a legutolsó fázis, sajnos ilyen a konstrukció, a legutolsó az, amikor ti neki fogtok beszélni Bill Lawrence, hogy mi legyen a programba, ott is nagyon csúszott a dolog, mert Bill Lawrence azt mondja, nem tudunk meg semmit, senkitől. Nagyon elképzelhető lehetett volna, de szerencsére hát nem is úgy jön át Bill Lawrence, egy nagyon szerény embernek ismertük meg, mit tudom, hajlandó volt olyat, hogy felvételt készített, hogy a koncertet promoválja, abszolút belement abba, hogy koncert legyen olyan, hogy számok tőle, számok tőlünk. És itt van egy eléggé megható gondolat, hogy nagyon libabőrös vagyok most is attól, hogy Bill Lawrence, a világsztár, Londonba, a stúdiójába olyan számokat gyakorolkodta alapján, amit az Innefélből a Madéfalvi menedékházba egy alkotótábor keretén belül megírt.
Tehát ez egy eléggé libabőrös gondolat, és érdekes. Ennyi. Și de aici, după concert, a doua zi dimineață ne ducem la Macedonia, Skopje, unde am fost invitați la un festival showcase. I remember what you said.